Kács Imre vagyok, 109.hu-t képviselem itt Nyíregyházán, és itt vagyok az egyik üzleti partnerünknek az üzletébe, és Pogácsás Norbinak hívják őt, illetve szeretném meginterjúvolni, hogy mivel is foglalkozik a vállalkozásod, Norbi. A vállalkozásunk, mint a háttér is mutatja, bútorokkal foglalkozik. Bútorüzletünk van Nyíregyházán, illetve a 109.hu-nak köszönhetően most már a weben is fent vagyunk, mint bútor webáruház. Köszönöm. Mi volt az elvárásod a portállal kapcsolatban, illetve hogy ezt az elvárásaidat folyamatosan megkapod-e? Alapvető elvárásunk az volt, hogy több vevőt csalogasson az üzletünkbe, ismertebbé tegyen minket, nőjön a weboldalok látogatottsága. Oké. Ajánlod-e másoknak, a kis és középvállalkozóknak főleg a rendszerünket? Talán nem is ez a kérdés, hogy ajánlanám-e, hanem hogy miért ajánlanám. Ami miatt mi nagyon szeretjük a 109-et, az, hogy egy olyan profi informatikai rendszer van mögötte, hogy gyakorlatilag minimális tudással bele lehet vágni egy weboldal készítésbe. Gyakorlatilag egy kész weboldalt kaptunk, nem kellett informatikai szakembereket megbízni. A 109.hu-nak a stábja adott egy kész weboldalt, én csak föl kellett töltenünk a termékeket, illetve ami nagyon lényeges, hogy a Google találati listájába nagyon jó helyen hozza az oldalunkat. Köszönöm, Norbi.